Az 1994-ben alapított Litográf 94 BT jogutódja, a West Hungary Textil Kft. Használt ruha válogatásával és nagykereskedelmével foglalkozik. A folyamatos fejlesztéseknek és a megfontolt, sikeres üzletpolitikának köszönhetően Európa egyik piacvezető vállalkozásává fejlődött az zalaegerszegi cég az elmúlt évtizedben. Jól felszerelt, modern üzemükben 8000 négyzetméteren havonta 6-700 tonna ruha feldolgozása során mintegy 600 féle termék képződik, melyet szezonra, fajtára és minőségre válogatnak, és a célországok elvárásainak megfelelően csomagolnak. A hazai és külföldi igények alapos ismerete, a megfelelő technikai háttér és a szaktudás egyenletes és jó minőséget eredményez, amit az elégedett vásárlók növekvő száma igazol. A több mint 160 zalaegerszegi és környékbeli munkaerőt foglalkoztató cég kereskedelmi tevékenységének fő célpontja Európa, de termékeikkel jelen vannak a világ mintegy 20 országában, Afrikában, Ázsiában és Dél-Amerikában is. A tudatos anyag- és energiafelhasználás mellett a hulladékképződés tekintetében is környezetkímélő megoldásokat alkalmaznak. Telephelyük rendelkezik a nem veszélyes hulladékok hasznosítási és előkezelési engedélyével. Az állandó magas színvonal és nyomon követhetőség érdekében minőségirányítási rendszert építettek ki. A vállalat innovatív megoldásokra, a legmodernebb technikai fejlesztések alkalmazására való törekvését jól mutatja az újabb 600 négyzetméter nagyságú, korszerű csarnok építése és egy új, nagy teljesítményű csomagolórendszer kiépítése. A West Hungary Textil Kft. Az ETE-KK és ZTE FC egyik szponzora, s több kisebb helyi klub támogatója. A sport mellett a kultúra is közel áll szívükhöz, rendszeresen támogatják a Hevesi Sándor Színházat. A tulajdonosok lokálpatriotizmusa megnyilvánul továbbá az önkormányzat jótékonysági rendezvényeinek támogatásában, emellett hozzájárultak Beregszász részére és a Covid idején szervezett adománygyűjtésekhez is.